megtehetett ezzel a csapattal. Hibázoló, Kicker. Kicker galoppozik, kérem. Start, elindult az amatőr verseny, és a legnagyobb favorit kezd hibával, hogyha jól látom. Kicker galoppozik, még most is, csak most tudja letenni Turgut Sándor. Hát gyakorlatilag a favorit versenynek ezzel vége, és aki meg a frontban van, az nem más, mint Montreal Man. Montreal Man az első, mögötte 3-4-en próbálnak jobb pozícióba kerülni, úgy tűnik, hogy Filigrát visszaveszi hajtója a 4. helyre. Jármit látom ott a falon, illetve Illedabi az, aki nagyon jól elkezdett, és ők próbálják üldözni Montreal Man. Tehát Montreal Man, Jármi, Illedabi az első 3 helyen, aztán Filigránt látom még közel, és hát tulajdonképpen Kickeren kívül szépen egy csomóban a mező. Nincs túlságosan nagy tempó, úgyhogy hogyha nem diszkvalifikálták Kickert, akkor talán még ő is utolérhető őket. Sőt, most már utol is érte, közepes tempónak köszönhetően. Montreal Man az első, mögötte ennek ellenére, hogy nem diktál nagy tempót, azért 2-3 hosszra jönnek csak a többiek. Jármi van bent a falon, mellette pedig Illedabi, aztán Filigránt látom, majd Ivory Boy következik, ott van Képzőművész, majd érkezik Lucky Boy mellett Just for Fun és Kingston Learn, valamint Kicker zárják a sort. Együtt át az egész mezőny, amikor kevesebb mint egy kör van most már csak hátra a versenyből, nincs változás a frontban, továbbra is vezet a start óta Montreal Man. Montreal Man az első, mellette most már Illedabi a második, de jól tartja magát a falon Jármi mellett Filigránt látom, aztán Ivory Boy, illetve Képzőművész következik, nincs továbbra sem változás, a túlsó egyenesben indulnak meg majd talán néhányan a támadással. A sort egyébként továbbra is Kicker, valamint Kingston Learn kettőse zárja. Még mindig vezet kettessel Montreal Man, őt próbálja támadni Illedabi, Jármi, mint hogyha kicsit fáradni látszana a falon, mellette továbbra is jó pozícióban látom Filigránt, és hát Kicker megpróbálja lehetetlen ott a 3. pozícióban megindulni, de egyelőre a középmezőnyben látszanak a színei. Montreal Man, illetve Illedabi kettőse továbbra is a fontban ügetnek az utolsó 600 méter kezdetekor. Filigrán nagyon szépen jön, és ott a 3. helyen tűnnek fel színei, majd érkezik Kicker, illetve Jármi, Képzőművész is egyértelműen kezd fáradni, és most már csak a mezőny hátsó felében látszanak a színei. Még mindig vezet Montreal Man, illetve Illedabi, de talán Filigrán jön a legkönnyebben mögöttük a közeli 3. helyen, aztán Jármi és Kicker vannak még közel a vezető 3-ashoz, a többieknek nincs könnyű dolguk az utolsó 300 méter kezdetén. Montreal Man még mindig vezet, Montreal Man és Illedabi egy picit már biztatni kell, ennek ellenére próbálja támadni Montreal Man, kívülről pedig Filigrán igyekszik hozzá csatlakozni, de egyelőre nem jön túlságosan frissen. Középen most már vezet Illedabi, és Illedabi német vendéghajtónőjével nyerheti a versenyt, az utolsó métereken jön Filigrán óriási lendülettel zárkozik, és Filigrán átszalad Illedabin, Filigrán, Illedabi és Montreal Man a befutási sorrend. Na hát jött Filigrán az utolsó 100 kezdetén, azt mondtam, hogy nem jön túlságosan frissen, de aztán